Szeretettel köszöntök minden kedves résztvevőt a mai előadásunkon. A mai előadónk kedves Lóránd lesz, aki a Mesterséges Intelligencia Nemzeti Laboratórium projekt keretében Tudás és Informatika címmel fogja megtartani az előadását, aminek az alcíme a Történet, alapelvek és gyakorlati példák. És akkor szeretném szólítani Lórándot, hogy legyen szíves feloldani a némítást, és megtartani az előadását. Köszönöm szépen, hallható vagyok. Teljes mértékben. Annyit szeretnék még hozzáfűzni, hogy ha valakinek az előadás közben kérdése merül fel, akkor azt nyugodtan a csevegésbe meg lehet írni, és akkor az előadás végén pedig az előadó tud rá válaszolni. Akkor bele is vágnék. Tehát köszönöm szépen a szervezést és a megtisztelő felkérést, és üdvözlöm a kedves érdeklődőket. Kedves Lóránd vagyok, 30 éve dolgozom informatikusként, fejlesztő, tervező és elemző szerepben, jellemzően céges környezetben, startuptól multinacionális cégekig. Jelenleg a Széchenyi Egyetem munkatársaként Tóth Árpád és Suta Alex kutatásai céljainak mentén XBRL formátumú üzleti jelentéseket kezelő informatikai platformot fejlesztek. Na most ez annyira jó mondat volt, hogy le kellett írnom, mert ez így volt az igazi. Az elkövetkező órát tehát azzal fogjuk tölteni, hogy én fogok beszélni. Reményeim szerint egy kicsit reket vagyok, meg ilyenek, ezért előre is elnézést kérek. Ezeket a dolgokat szeretném itt hirtelen tisztázni. Tehát az első az, hogy az XBRL betűszó az valószínűleg önöknek sem mond sokkal többet, mint nekem mondott idén májusig. Tehát igazából nem gondoltam, hogy ezzel egyből terhelném önöket, viszont az a tény, hogy ebből az állapotból mostanáig eljutottunk arra a pontra, hogy van egy belső informatikai portálunk, ahol a kutatók saját kereséseket tudnak indítani, a leválogatott adatokkal publikációk jelennek meg, illetve konferenciákon vesznek részt. Ez a fejlesztési sebesség és módszertan valószínűleg érdekelheti önöket, és remélhetőleg nem jelent problémát, hogyha én itt közben majd JSON, XML-t, Java kódot, meg ilyesmiket fogok mutogatni. Úgyhogy ezzel szeretnék foglalkozni. Magamról nagyon röviden csak annyit, hogy ez a mellékelt újságkép, ez nem Photoshop filtertől ilyen sárga, hanem azért, mert 23 évvel ezelőtt készült. A piros karikával jelölt, akkor még sok hajjal rendelkező 27 éves fiatalember én vagyok. De nem ez az érdekes, hanem a cikknek a szövege. Maga a cég, a Szigron Kft. Akkori definíció szerint mesterséges intelligenciával, adatbányászattal, később mesterséges ügynök technológiával, szövegértéssel, szöveggenerálással, stb. Foglalkozott, amíg el nem vitte a dotcom crash. Viszont visszatérve erre a cikkre, tehát a szöveget akár ma is írhatták volna, ugyanis lényegében arról beszélünk, hogy az én tapasztalataim vagy meglátásom szerint minden informatikai rendszer arról szól, hogy van egy bizonyos kontextus, amelyből adatokat szeretnék gyűjteni. Ezeket az adatokat valahogy a felhasználó igényeiknek megfelelően tudássá alakítjuk, aminek segítségével ők át tudják látni annak a rendszernek az aktuális állapotát, a terveket tudnak készíteni, vagy be tudnak avatkozni annak érdekében, hogy ez a kívánt irányba menjen. Ez lehet egy járműnek az automatikus vezérlőrendszere, lehet egy egyetemnek a resource managementje, vagy akár egy játék is, mindig ugyanarról beszélünk. A problémám nekem az volt, hogy ugye ez 23 évvel ezelőtt volt, és onnantól kezdve lényegében ugyanazokat a feladatokat oldottam meg mindenféle ipari környezetben, különféle témákban. Amikor ez nagyon kezdett zavarni, akkor visszatértem az egyetemre, megszereztem ugye MSc-re, utána egy fél doktorim is volt, és ennek a kutatásnak a során igazából válaszokat találtam arra, hogy mi ennek a helyzetnek az oka, és erről szeretnék elsősorban, vagy hát bevezetőként beszélni, itt az alábbi módon. Amikor túljutunk a bevezetésen, akkor egy nagyon rövid összefoglalót szeretnék adni arról a történelmi tanulmányokról, amiket én itt összeszedtem. Aztán utána, hogy ezek a hétköznapi fejlesztésben hogyan használhatók, és végül az XBRL fejlesztést, mint gyakorlati alkalmazást szeretném majd bemutatni. Az elejét megpróbálom majd megpörgetni, tehát azok a percek, azok igazából csak nekem szólnak és tájékoztató jellegűek.
A hivatkozások lesznek a végén egy külön dián, tehát nem kell ezeket felírni, viszont hogyha bármilyen kérdés, egyetnemértés, stb. Megfogalmazódik, arra nagyon-nagyon kíváncsi lennék, és én ebből tanulok. Még egy apróság, az ugye látszik, hogy a diákat én folyamatosan így fogom használni, tehát menet közben jelenítem meg a tartalmakat, hogy az olvasás és a hallgatás az ne versenyezzen egymással. A monitorikon azt jelölöm, amikor képernyőt váltok, például így, hogyha valakit ez zavar, akkor tud pislogni, és kezdjük is. Tehát itt igazából egy ilyen kis időutazást szeretnék indítani. Az alapvető kérdés tehát az, hogy az informatikáról mindig azt tudjuk, hogy villámgyorsan fejlődik, és egy nagyon fiatal tudomány. Az én meglátásom, meg hát igazából kutatásomnak az eredménye az volt, hogy nem, csak az informatikának nagyon rövid és nagyon sűrű a történelme, így aztán, és nem nagyon találkozunk nem a hétköznapokban ugye fejlesztő eszközöket, meg cloudot, meg ilyesmit hallunk róla, és a hátteret nem igazán. Ezért gondoltam, hogy ebből egy kis felvezetést adnék. Az egyik tehát az, hogy az informatika deklarált célja, azt majd mindjárt megmutatom, a tudásnak a helyes kezelése, vagy hát ilyen technológiai segítségnyújtás. És az első kérdés nyilván az, hogy mit tudunk a tudásról, mik ezek a korlátok. Görögöknél kezdjük, mert az egy jó kiinduló pont. Ugye Platónnak van egy olyan hasonlata, hogy a gondolkodó ember tulajdonképpen olyan, mintha egy barlangban ülne, ahol a háta mögött égő tűz árnyékot vet az előtte lévő falra, és ő ebből próbálja levezetni az aktuális állapotot, következtetni arra, hogy valójában mi történik körülötte. Ez nagyon átfogónak hangzik, de valójában, ha belegondolunk, mondjuk a fizika fejlődés történetébe, egy adott tudományág, például a fizika, egy adott fogalomkészletet hoz létre a helyzeteknek a leírására, és ebből ezt a fogalomkészletet használja arra, hogy egy adott szituációt modellezzen, döntéseket hozzon, eszközöket készítsen, és így tovább. A minősége ennek a fogalomkészletnek az, ami folyamatosan fejlődik, ugye így jutunk el Newton mechanikájától Einstein relativitás elméletéig, de ma sem tudjuk, hogy a fény az most hullám vagy részecske, tehát nyilvánvalóan ugyanúgy korlátos ez a fajta tudásunk, amelyet majd folyamatosan fejleszteni fogunk, de a valósággal sosincs igazi kapcsolatunk, mindig a saját fogalomkészletünkön keresztül tudjuk csak értelmezni. A következő urak, Gödel, Chomsky, Turing, ugye arról híresek, hogy ők matematikai bizonyítást adtak arra, hogy ez mindig korlátozott lesz, tehát soha nem tudjuk ellentmondásmentesen, vagy teljes mértékben eldönthetően kezelni a saját tudásunkat, hiába fejlesztjük az eszköztárunkat akármeddig. Ugye ez egy ilyen elméleti korlát, aztán vannak sajnos emberi korlátok. Én például nagyon szeretnék nagyon-nagyon sok mindent tudni, de sajnos az én agyam is eléggé korlátos, így aztán kevés dolog fér bele egyszerre. Tehát amikor az emberiség tudására, vagy úgy általában tudásról beszélünk, akkor sohasem egy egyéni jelenségről, hanem egy közösség által birtokolt fogalomkészletről és helyzetmodellezésről beszélünk. Szeretnénk ennek a korlátait kiterjeszteni, de ezek mindig ott vannak. Tehát, hogyha belegondolunk, régi időkben ezek fizikai korlátok voltak, tehát könyveket, vagy mondjuk üzeneteket eljuttatni 100 kilométeres távolságra, ott ponton lehetetlen volt. De nem csak ez az érdekes, hanem az a jelrendszer és nyelv, amellyel ezt a tudást rögzítettük. Tehát például ismerjük azt a nyelvet, amin a könyvet írták, vagy mondjuk az algebra egyenletekben ugyanazokat a jelölésrendszereket használják. Ez sem volt jellemző. Ma ott tartunk, hogy ez egy globális eszköztár, de nem volt mindig így. Amikor ezeken túl tudunk jutni, tehát képesek vagyunk létrehozni egy olyan eszköztárat, amely hatalmas mennyiségű tudást juttat el hoznánk, akkor viszont megint beleütközünk az emberi korlátba, a tudás felfogásának, feldolgozásának, közösségi kezelésének a kérdéseivel. Ezzel kapcsolatos problémákat nagyon sokat lehet olvasni majd Neil Postmannél, hogyha valakit érdekel. És a másik probléma pedig az, hogy ha egy gépi eszköztárral, infrastruktúrával hogy ennek a segítségével léptsünk kapcsolatba gyakorlatilag kezelhetetlen mennyiségű tudással, annak emberi és közösségi következményei vannak, erről ír Turing, illetve Weizenbaum.
Nos, tehát ennyi a tudásról, most átugrunk a technológiai részbe, ez is megint egyfajta kis időutazás lenne. 1945-ban, most fejeződött be a második világháború, Vannevar Bush a szövetséges haderő tudományos kutató csoportjának a legmagasabb szintű adminisztratív vezetője, ül az íróasztalánál, jó képletesen, és egy problémával szembesül. Ő tudja, hogy a világháború alatt hihetetlen tudományos fejlődés zajlott le, igazából mind a két oldalon, de most a szövetségeseket figyeljük, mert hogy a legnagyobb koponyákat össze lehetett gyűjteni egyetlen helyre, egyetlen szobába, közvetlen kommunikációra lehetett őket rávenni, és viszonylag nagy költségvetést kaptak arra, hogy a kutatásokat végezzék. Béke lesz, ezek az emberek szépen csomagolnak, és mindenki hazamegy. Az a globális agy, az a csoportos, hihetetlen teljesítményű, együtt gondolkodó szervezet megszűnik létezni. Igazából persze az egyéni kutatók folytatják a munkájukat, de a kommunikációs csatornának a sávszélessége veszélyessé válik, és nem is az, hogy az egyes kutatók nem tudják leírni, vagy nem tudják folytatni, vagy leírni a kutatási folyamataikat, hanem az, hogy a többi kutató hogyan tud olvasni. Tehát milyen tempóval tudja feldolgozni a mások által létrehozott tudást. Ennek a megoldására Vannevar Bush 1945-ben leírja a MEMEX nevű környezetet, Memory Extension rövidítés, amely tulajdonképpen arról szól, hogy a kutatók úgy férjenek hozzá a velük együtt dolgozó kutatók munkájához, mint hogyha emlékeznének rá, mint hogyha az ő memóriájuk a saját megélésük lenne. Ennek az eszköztárát írja le nagy részletességgel. J.C. Adley Kreider, a következő szereplőnk, aki az amerikai kormány megbízásából Bush MEMEX ötletének a megvalósíthatóságát tanulmányozza. Nagyon fontos, hogy ő elkülöníti a transferable és a non-transferable knowledge fogalmát. Transferable-nek tartja az objektív, ellenőrizhető számításokra, mérnöki munkákra, kutatásra használható részét az emberi tudásnak, tehát ahol nem a vélemény, az érzések és egyebek dominálnak. Karakter számra meghatározza, hogy körülbelül mekkora az emberiség transferable knowledge mennyisége, figyeli az informatikai infrastruktúra fejlődését, és ebből körülbelül megállapítja, hogy 2000-es évek környékére az emberiség teljes globális tudása elérhetővé válik majd informatikai rendszerben, és az ezzel kapcsolatos szolgáltatásokat dolgozza ki. Nagyon fontos, hogy ő szövegalapú rendszerben gondolkozik. Ivan Sutherland a másik oldalon, ő az interaktív oldalra figyel, ő radaroperátor volt annak idején, és a Sketchpad nevezetű alkalmazást készítette, amely az első interaktív user interface, gyakorlatilag egy oszcilloszkóp és egy fénytól segítségével lehet beszélgetni a géppel, és szakértői rendszereket lehet vele készíteni, statikai modelleket, áramkörmodelleket és tovább, ahol ugyebár én összerakom a fénytól segítségével mondjuk egy áramkört, a számítógép pedig kiszámolja, hogy ez hogyan fog viselkedni. Ugye ez egy elképzelhetetlen fejlődés ahhoz képest, hogy valaki lyukkártyákat készít, vagy mondjuk billentyűzetek gépel be valamit, és egy papíron kapja meg a választ. Douglas Engelbart az Augmented Human Intellect című elemzésében azzal foglalkozik, hogyha ezt az interaktív számítógépes eszközt konkrétan a tudásmenedzsmentre, egy csoport tudásmenedzsmentjére használjuk, akkor gyakorlatilag az eszköznek a fejlesztésére ugyanezt önmagát használjuk, ez a bootstrap fogalom nála, akkor hihetetlen gyorsan leszünk képesek létrehozni egy nagyon magas színvonalú informatikai környezetet. Ezt ő demonstrálta is 1968-ban, ez a Mother of All Demos, amelyben gyakorlatilag azt mutatja meg, hogy egy teljesen általános emberi hétköznapi probléma megoldásra egy interaktív számítógépes rendszer egy csoport együttműködését tudja segíteni. Hipertextkezelés, ide-oda ugrálás, közös munka ugyanazon a dokumentumon, videokonferencia, stb. Ismétlem, 1968-ban vagyunk, tehát még ARPANET sincs ebben a pillanatban. És végül Ted Nelson. Ted Nelson egy fantasztikus forradalmár, aki tényleg nagyon ajánlom az előadásának a megnézését. Ő tulajdonképpen egy alternatív web létrehozásában gondolkodott, egyébként az általunk ismert webbel egy időben, Xanadu a projekt neve. Alapvetően ugyanúgy hipertextről beszélünk,
csak míg a szokványos web a fogyasztásra koncentrál, tehát az, hogy én nézem az adott dokumentumot, és gyakorlatilag a hivatkozásokon keresztül egy dokumentumot a népszerűsége, nézettsége határoz meg, értékel. Ezzel szemben ő a dokumentumnak a generálására koncentrál, tehát az, hogy hogyan szerzek én meg tudásdarabokat különféle dokumentumokból, azokat rendezem össze egy új tudássá, egy új szöveggé. A múlt heti előadásban érdekes volt nézni, hogy a különféle tudományos adatbázisok, illetve hivatkozási módszertanokkal szemben, ugye itt most arról beszélünk, hogy az anadó környezetben belelépek ebbe a bizonyos Licklider által elképzelt globális tudásba, kiválasztom megfelelő részhalmazokat, és tovább építem őket. Elképesztő ez az előadás. Hát igazából ennyi lenne erről a történetről, és reményeim szerint ezzel egy kicsit sikerült azt demonstrálnom, hogy a tudáskezelés egy informatikai rendszerben az egy nagyon fontos feladat, és most áttérnék egy kicsit szokványosabb környezetbe, hogyan használjuk ezt informatikai rendszer fejlesztésben, absztrakt szinten, az egyes informatikusi szerepek tekintetében, és magán a fejlesztési folyamatban. Arról beszélünk, hogy szeretnénk csinálni egy informatikai rendszert. Ehhez ugyebár van egy megrendelőnk, ahol van sok-sok ember, és az ő fejében ugye különféle megírt és tudásdarabkák, amiket valahogy szeretnénk elrendezni. Elkezdünk beszélgetni, telefonálunk, e-maileket írunk, dokumentumokat készítünk, stb. Ha most mindettől elvonatkoztatunk, és megpróbáljuk elképzelni azt, hogy hogyan néz neki az összegyűjtött tudás, akkor valójában egy nagyon nagy táblát tudunk elképzelni, rajta egy rakás sárga post-it nóttal, ilyen kis szövegkrapkákkal, amelyeket különféle forrásokból begyűjtöttünk. Na most ez még nem egy működő informatikai rendszer. Amikor ezt lefordítjuk működő informatikai rendszerré, akkor valójában ezt a szöveget egy gráf struktúrába rendezzük. Mi van ezen? Igazából először is csinálunk egy fogalomkészletet, tehát hogy milyen típusú objektumokkal szeretnénk dolgozni, azoknak milyen attribútumai vannak, és milyen jellegű kapcsolatok lehetnek ezek között az objektumok között. Ezzel gyakorlatilag ilyen üres property sheet templéteket hoztunk tulajdonképpen létre. Hívhatjuk persze class definíciónak, adatbázis táblának, stb., de mindig ugyanarról beszélünk. Ennek a segítségével ugye modellezzük a rendszerünket, gyakorlatilag ezeket a templéteket kitöltjük a konkrét objektumoknak a leírásaival, az adott eszközt, vagy hát fogalomkészletnek megfelelően, létrehozzuk az ő kapcsolataikat, és így tovább. Definiálunk rajtuk műveleteket, egyrészt validációs műveleteket, tehát hogy mi a helyes leírás és mi az, ami helytelen. Másrészt olyan műveleteket, amelyek ezt a rendszert egyik állapotból a másikba átviszik. Fontos megfigyelni, hogy a műveleteknél igazából nem foglalkozunk az aktuális állapottal, a művelet leíráshoz elég a fogalomkészletet ismernünk. És a rendszer működése közben tapasztalatot szerzünk, gyakorlatilag ugye logok keletkeznek, vagy vélemények, amelyeket az egy szerencsés ugyanebbe a tudásrendszerbe visszacsorgatni. Miért? Azért, mert az első kísérletünk valószínűleg nem jó, tehát menet közben folyamatosan szeretnénk majd frissíteni a fogalomkészletet és a műveletkészleteinket. Az állapotok általában rendben vannak. Na most, ha ezt megpróbálom nyelven elmondani, akkor a következő problémába ütközünk, hogy ennek a kis ábrának a közepén ez a saját rendszer, ez az absztrakt leírás a felső 4 gombócnak a segítségével, amelyet el kell helyeznünk ebben a külső környezetben, külső szabványok, fájlformátumok, külső fogalomkészletek, külső rendszerek, ahonnan adatokat szerzünk és adatokat küldünk, de a saját rendszerünk is ahhoz, hogy működjön egy adott, vagy akár több futtató környezetbe szerverkényes megoldás esetén kell elhelyeznünk, és valószínűleg nem akarjuk kifejleszteni a teljes rendszert saját magunk, tehát föl fogjuk használni különféle modulokat is ezekben a futtató környezetekben. Valójában, amikor fejlesztünk, akkor erőforrásmenedzsmentet hajtunk végre, valamilyen módon szeretnénk tervezhetővé tenni a fejlesztési folyamatot, és 2 módon közelíthetjük meg a történetet. Egyrészt, amit mi magunk csinálunk, ahhoz saját magunknak kell erőforrást allokálni, saját magunk vállalunk kockázatot, és így tovább. Amit ilyen módon nem szeretnénk kezelni, azt megpróbáljuk kiszervezni, nem írunk futtató környezetet, és egy sok-sok modult igénybe veszünk ugye külső szolgáltatótól. Viszont ebben az esetben egyrészt egy függőségi gráfot hozunk be, tehát
ezt sem kell nagyon részleteznem, tehát hogyha egy adott modult én integrálok a rendszerembe, akkor az más modulokra épül, ott esetleg konfliktusokat kell kezelnem, és az a probléma, hogy ennek a külső rendszernek saját életciklusa van. Tehát igen, meg fognak jelenni az új verziók az operációs rendszerből, igen, meg fognak jelenni az új kommunikációs szabványok, meg fognak jelenni az új modulverziók. Na most itt gyakorlatilag egy nem menedzselt külső kockázatról beszélünk, hiszen nem tőlünk függ, hogy mikor jelennek meg ezek a változások, hogyan kell hozzájuk alkalmazkodni, vagy esetleg milyen problémákat okoznak a rendszerünkben, akár fordítási, akár futásidőben. Ezért ez egy nagyon érzékeny döntés és elemzési feladat, hogy meghatározzam, hogy melyik részével foglalkozom. A következő ábrán ugye az látszik, hogy milyen szerepek vannak az informatikai fejlesztésben. Ugye ez a nagyon egyszerű kép. Van egy rendszertervem, van az informatikusom, aki ebből egy működő, a gépen futó alkalmazást készít. Mi ezzel a probléma? Az a probléma, hogy az a zölddel bekarikázott rendszerterv az valójában nem létezik. Ezt nekünk kell valamilyen módon kiemelni a megrendelőből, figyelembe véve azt is, hogy ő nem biztos, hogy egyrészt nem tud a informatikai precizitással fogalmazni, másrészt ennek ellenére megpróbál a fejükkel gondolkodni és költséget csökkenteni, tehát nagyon gyakran a kritikusabb feladatokat nem fogja elmondani, csak később derül ki, hogy de még ezt is szeretnénk. És ennek, hogyha ezen a ponton félreértések, problémák vannak, akkor az rendkívül drága, sokkal drágább, mint egy konkrét fejlesztési hiba. És hogy az a probléma, hogy amíg ennyit látunk ebből az ábrából, addig erre a műveletre fókuszálunk, tehát hogyan fordítjuk le a rendszer tervét a működő alkalmazásra, CI/CD-től akármeddig. De a támogatás valójában egy magasabb szinten szükséges, ezért én általában egy kicsit bonyolultabb ábrával szoktam ezt szemléltetni. Ez körülbelül így néz ki. Tehát 3 nagyon egyértelmű és jól elkülöníthető szerep van egy informatikai fejlesztésben. Az elemzőnek az a dolga, hogy beszélgessen a klienssel, megértse az ő szavajárását, fölrajzolja azt az absztrakt modellt, amivel a kliens a végén szembesülni szeretne. Az ő dolga az, hogy ebből az informatikai precizitású modellből visszagenerálja a requirement listát, és ellenőrizze, hogy ez tényleg lefedhető-e, adott esetben megtaláljon ellentmondásokat, vagy feltételezhető további kéréseket. Nagyon-nagyon fontos szerep, de nagyon fontos, hogy az elemzőnek csak ezzel szabad foglalkoznia. A következő szereplő, ez a bizonyos tervező, ezek mindig egy saját fogalmak, a tervezőnek az a dolga, hogy ő ismeri az adott informatikai cégnek az eszköztárát. Itt nyilván konkrét, mondjuk licensed modulokról és fejlesztői tapasztalatról, fejlesztői erőforrásról egyaránt beszélünk. Ő gyakorlatilag a rendszernek a tervét megkapja, és megpróbálja lefordítani ezekre a komponensekre. Ez egy nagy átfogó terv, nem mikromanagement, meg ilyesmi. Fejlesztési tervet készít, erőforrásokat allokál, és átadja a részfeladatokat a fejlesztőknek, akik aztán utána azt a részfeladatot implementálják. Ez nem egy sorfolytonos történet, tehát nem egy más utániságról beszélünk. A fejlesztőnél olyan tapasztalatok keletkeznek, amelyeknek hatalmas jelentősége van, akár a tervezési, akár az elemzési szintnél, például egy non-functional requirement nem teljesíthető az adott infrastruktúrán. Ezek tehát egy állandó kommunikációt, tiszta kommunikációt igényelnek, és a legfontosabb történet, hogy így már értelmezhető ez a bizonyos zöld kör a közepén, tehát a rendszerfejlesztések tulajdonképpen ez a célja, és tisztában vagyunk azzal, hogy a kliensnek az elvárásai változni fognak. A felhasználható eszköztár változni fog, a futtatókörnyezet változni fog, de ha a tudásunk elkészült ezen a középső szinten, akkor valószínűleg jobb helyzetben vagyunk, mint hogyha nagyon fókuszáltunk volna erre a rétegre. És jöjjenek a fejlesztési módszertanok, itt a valóban ez az általában ismert, főleg a első 2. Tehát azt mondhatjuk, hogy a waterfall V-modell fejlesztés ugye elavultnak szokták hívni, nagy cégeknél jellemzően mégis sokszor találkozunk vele. Miért? Azért, mert
hatalmas fejlesztői gárdával rendelkeznek, nagy feladatokat oldanak meg, nagy szerződéseket kötnek, és nagyon könnyű, nagyon csúnyán megcsúszni. Ezért egy igen erős igény él a vezetésben az iránt, hogy legyen egy jól átlátható, egyértelműen felrajzolható roadmap, kis színekkel, meg ábrákkal, milestone-okkal, minden egyéb, ami egyik oldalról nagyon jó, a másik oldalról viszont az a probléma, hogy minél nagyobb a rendszer, annál több egyedi tapasztalat jelentkezik a tervezői és a fejlesztői szinten az előző ábra szerint, amelyet ez a megközelítés nem tud jól kezelni. Ezért általában elő is jön ez a too big to succeed situation, tehát hogy túl nagy a terv, és túl sok csúszás van benne, és a végén nem szerencsés állapotok keletkeznek. Ez egy tudott tulajdonsága ennek a megközelítésnek. Ugye az ellenkező oldal az agile módszertan. Ezt azt hiszem, hogy nem kell részletesen mesélgetnem, hiszen mindenki nagyon jól ismeri. Az érdekes az, hogy az Agile Manifesto írói nem túlzottan elégedettek azzal az állapottal, amivel ma Agile néven találkozunk. Érdemes meghallgatni ezzel kapcsolatos előadást. A problémát én abban látom, hogy egy Agile környezetben lebontjuk a nagy feladatot kis user sztorikra, amelyeket a fejlesztők megoldanak, és úgy gondoljuk, hogy ebből ki fog emelkedni egy absztrakt struktúra. Ez nagyon-nagyon nehéz. Ugye itt történik az, hogy amikor vannak átfedések a user sztorik között, akkor user sztorik szinten nagyon nehéz megtalálni ezeket az átfedő elemeket. Ha vannak párhuzamosságok, azokat nagyon nehéz így utólag kiemelgetni, komoly faktorral, komoly kockázattal jár, és általában elmarad. Tehát igazából a big picture nem nő ki ebből a megközelítésből. És a harmadik történet, ez talán kevésbé ismert, a CMMI módszertan az gyakorlatilag arról szól, hogy egy ilyen audit jelleggel a szoftver létrehozást, mint egy gyártási folyamatot tekinti, és azt vizsgálja, hogy mennyire rugalmas, mennyire hibatűrő maga a gyártási folyamat. Ugye nulladik szint, ha el se készül a termék, az első szint, amikor elkészül, de hát igazából nagyon örülünk, hogy kitoltuk a kapun, de voltak necces dolgok. A menedzser az, amikor látjuk felülről a folyamatot, tehát legalább van egy task tervünk, látjuk, hogy csúszunk, tudunk átrendezni erőforrásokat. Definiált az, amikor már felülről nézve előre, tehát a szoftverfejlesztés elején egy rendszertervet készítünk, most csúszunk egy kicsit át a V-modellbe, de nem igazából a CMMI-nak mindegy, az a lényeg, hogy legyen definiálva ez a módszertan. Aztán utána gyakorlatilag a negyedik, ötödik, mindegy, szóval a nagy szoftvergyártásból vezethető le. A lényeg viszont az, hogy legalább a tervezés és az oda-vissza kommunikáció az egyes komponensek között a fontosság legalább egyértelmű a CMMI megközelítésben. Na most mindezekkel ellentétben én a Tracer Bullet Development módszertant követem és ajánlom széles figyelmükbe, ott alul látszik a The Pragmatic Programmer című könyv, amelyben olvasható. Az alap hozzáállás itt az, hogy az informatikus, tehát én, és a kliens, aki tőlem szeretne valaki, nem egymással szemben állunk, hanem egymás mellett. És gyakorlatilag előttünk van egy nagyon közös cél, ami mind a kettőnk fejében él valamilyen szinten. De én informatikusként, elemző sapkában azon dolgozom, hogy a mellettem álló kliens körbe tudja rajzolni a célterületet, megmondja, hogy mire lövünk. Tervezőként ki kell tudnom választani azokat az eszközöket, amely pont megfelelő méretű és hatékonyságú a megjelölt céloknak az eltalálására, és fejlesztőként elkezdek lövöldözni. Lehetőleg minél hamarabb működő, bemutatható termékeket előállítani. Biztos, hogy nem lesz jó, biztos, hogy nem lesz kész, de látok egy nagy célt, látom a big picture-t, van egy architektúrám, viszont a konkrét implementációval egyrészt működő tapasztalatokat szerzek, valós adatokkal dolgozom, nem egy nevetséges részalvazzal vagy generált adatokkal, és tapasztalatot szerzünk, tudjuk azt, hogy mit kell változtatnunk ahhoz képest, amit először megpróbáltunk. Ezek azok a szempontok, amelyek hát eléggé fontosak egy Tracer Bullet Developmentnél. No, és egész jól állok időben, áttérnék tehát a gyakorlati alkalmazásra.
Itt tehát arról szeretnék egy kicsit beszélni, hogy ezeket a szerepeket, ezt a gondolkodásmódot és módszertant hogyan használtam idén májustól kezdve az XBRL környezetnek a feltárására, fejlesztésre és hosszú távú stratégiai tervek kialakítására. Először nézzük az elemzést. Ezek a pontok, ezek azt is tükrözik, legalábbis jól láthatóvá teszik szerintem, hogy az elemzés nem áll le. Tehát nem egy kezdeti történet. Az elemzőként én folyamatosan figyelem a rendszernek a fejlődését, és egy bizonyos ponton nekem elemzőként kell döntéseket hoznom, mivel milyen mértékben szabad foglalkozni, mi az, amit el lehet engedni. De természetesen az elemző első pontja az, amikor elkezdünk ismerkedni egy helyzettel. Szóval mi az az XBRL? Most végre fél óra után feltesszük ezt a kérdést. Az XBRL arról szól, hogy különféle cégek, különféle szervezetek számára bizonyos jelentéseket készítenek. Nyilván elsősorban pénzügyi, meg gazdasági jelentésekről beszélünk, amelyeket egy irányító szervezet, például ugye állam, adóhivatal, stb. Szeretne összesíteni, ennek alapján döntéseket hozni, terveket készíteni, és így tovább. A probléma az, hogy ezeket a jelentéseket nyilván az egyes cégek mind a saját szája íze szerint valahogy leadják, ebből sok mindent nem lehet kihozni. Ezért született meg az XBRL, amely tehát egy egységes jelentési formátumot, módszertant definiál, kiadja az egyes cégeknek, hogy tessék kérem szépen XBRL-ben leadni a jelentést, és onnantól kezdve erre egy nagyon komoly ökoszisztéma fölépíthető, amely ezeket a jelentéseket fel tudja dolgozni, adatokat kiemelni, összesíteni, és így tovább. Ami nagyon tetszik ebben, az az, hogy itt egyértelműen egy tudásorientált feladatról van szó, tehát gyakorlatilag a nagy mennyiségű szövegből, amit a cégek előállítanak, az XBRL az az eszköztár, ami egy kezelhető, rendszerrel megoldható tudást szeretne kiemelni. Ezért nagyon tetszik. Nagyon fontos itt figyelembe venni azt, hogy két részre vágja ez az egész megközelítés az üzleti jelentést. Az egyik az az, hogy mi van egy jelentésben, és akkor most mutatok is kis képernyőt. Tehát azt tudom mondani, hogy egy jelentés az gyakorlatilag tényadatoknak a felsorolását tartalmazza, tehát azt mondja, hogy mit cash, bank balance, egy bizonyos kontextusban ennyi. És az XBRL jelentés az tulajdonképpen ilyen tényadatoknak a halmaza. Amit érdemes még tudni, hogy igen, a többi az micsoda, tehát az, hogy itt van egy szám, annak örülünk. A kontextus az azt mondja meg, hogy milyen időpontban, milyen bejelentő által, vannak még egyéb részletek, de lényegében erről beszél. Tehát például jelen esetben ez a kontext, a C2-es kontext, ez az entitás, ez konkrétan a Bank of Tirol akárki, 2020. 12.31-ére vonatkozó, időpontra vonatkozó adata, lehet időpontra vagy időintervallumra vonatkozó adatot megadni, illetve a UNITREF pedig azt mondja meg, hogy milyen mértékegységgel dolgozunk, jelen esetben az unit az euró. Ez például nagyon sokat segített volna abban az esetben, amikor mondjuk űrszonda elvesztését okozta az, hogy nem azonos unitokban dolgozott a különféle fejlesztő, tehát a két elválasztott fejlesztő csapat. Szóval ezeket a dolgokat gyakorlatilag az XBRL kikerüli. Na most a következő érdekesség az pedig ez a bizonyos név, amit itt megadok, ez ugye egy egyedi azonosító arra az adatra nézve, amit én most itt jelentek, ennek kell legyen egy definíciója. És itt van az XBRL következő nagy találmánya, hogy ő gyakorlatilag a taxonómiától, ezt hívjuk taxonómiának, a taxonómiától teljesen független. Tehát ő csak annyit mond, hogy valamilyen taxonómiában szerepelni fog ez a név, és ennek ez az értéke. Vagyis a szabvány maga nem függ attól, hogy milyen tartalmat jelentünk. Ennek, átugrunk a másik oldalra, az eredménye az, hogy
az XBRL szabvány 2003-ban jelent meg, 2013-ban jött az utolsó verziója, azóta teljesen változatlan, tehát minden informatikai eszköz ugyanabban a formában tudja kezelni az XBRL jelentéseket, és az XBRL alapszintű fogalomkészlete ennyi. Nyilván nem megyünk most bele a részletekbe, az a lényeg, hogy ezekkel a fogalmakkal ír le bármit az XBRL, és hogy miről beszél, az viszont a taxonómiában található. Tehát például az IFRS, az pénzügyi adatok jelentésére szóló ilyen nemzetközi szabvány, ez a taxonómia tartalmazza például a revenue-nak a definícióját, el tudja mondani, hogy ez most éppen micsoda. Vannak hivatkozások, ezek ugyanolyan hivatkozások, mint egy publikációnál, tehát ezek konkrétan azok a törvényi helyek, meg egyebek, ahol ez definiálva van, és meg tudja mutatni, hogy milyen környezetben használjuk fel, és milyen módon számolunk vele. Ebben nyilván nem megyek bele részletesen, mert sem nekem, sem önöknek nem mond sokkal többet, de pénzügyi jellemzők ezekre a csoportokra, ezekre a fogalmakra tudnak építeni, és még egyszer, az, aki ismeri ezt az IFRS taxonómiát, az minden egyes cég XBRL-ben leadott pénzügyi jelentését, amely szintén IFRS taxonómiát használ, kezelni tud, homogén módon összesíteni tud, és ezeket az elemzéseket, a számításokat, validációt, minden egyebet függetlenül a forrástól tudja elvégezni. Csak egy próbából, tehát itt látszik, hogy mondjuk itt látunk egy ilyen pénzügyi jelentést, itt van ez egyik, aztán mondjuk itt van egy másik pénzügyi jelentés, nagyon messze vannak egymástól formátumban, de mivel XBRL kompatibilisek, ezért homogén módon kezelhetőek. Ez tehát nagyon jó. Aztán utána jön az a rész, ami nem annyira boldogító. Az első az az, hogy különféle formátumban szerepelhetnek az XBRL jelentések. Lehet XML, mint ez. Ez gyakorlatilag a létrehozásra orientált, tehát a létrehozó szempontjából egyszerű formátum, de adatformátum, tehát ennek a megjelenéshez semmi köze, ez csak egy nyers adathalmaz. A JSON, ő feldolgozásra optimalizál, tehát mutatok mindjárt olyat is. Itt gyakorlatilag a factek teljesen önállóan jelennek meg, ez egy feldolgozó kódnak egyszerű, viszont egy generálásnál nagyon nehézkes és borzasztóan bőbeszédű, tehát sokkal több sorból áll. És van az XHTML, amely pedig gyakorlatilag egy HTML belsejéből emel ki a XBRL tageket, mindjárt mutatok is egy példát. Ez ilyen. Tehát, ha megnézzük mondjuk az előbbi JSON tartalom, tehát ez ugyanaz a jelentés a XHTML-ben, mint XBRL-ben, és akkor itt látszik például, hogy itt van egy comprehensive, és akkor ennek az értéke 17 millió. Ilyen formátumok vannak, ezen kívül van egy CSV JSON, amit szintén elemzőként azt mondtam, hogy ezzel nem kell foglalkozni, mert még most van fejlesztés alatt. Taxonómia leírás meglehetősen bonyolult. Itt két dolgot érdemes tudni. Tehát az egyik az, hogy nagyon figyeltek arra az XBRL szabvány létrehozói, hogy standard eszközöket használjanak, Xlink, illetve szabványos HTML, namespace és hasonló eszköztárral dolgoztak. Ugyanakkor ez rendkívül bonyolultá, hosszadalmassá tette tehát magát a leírás módszertanát. Mutatok is egy példát rá, tehát gyakorlatilag amikor van egy taxonómiám, tehát mondjuk egy IFRS taxonómiáról beszélünk, akkor őnek a bejárat az, hogy van egy taxonomy package, ami megmondja, ez egy lokális nyelv, hogy milyen belépési pontjai vannak ennek a taxonómiának. Egy taxonómia különféle részhalmazoknak szolgáltat, ugye ilyen item halmazt. Aztán utána van az entitás tehát ez a belépési pont, ami gyakorlatilag további hivatkozásokat tartalmaz, szintén ilyen link, Xlink referenciákat
különféle részhalmazokra, aztán utána belemegyünk egy konkrét ilyen elembe. Itt látszik az, hogy hát benne vannak azok az itemek, ugye az előbb láttuk azt az IFRS full akármit, ők innen származnak, meglehetősen sokan vannak, nem is görgetek le az aljára, és amikor a taxonómiából ilyen hierarchiákat, fákat, meg egyébeket építek, akkor gyakorlatilag azt is X-linkek segítségével hozzuk létre, amelyek kapcsolatokat hoznak létre az egyes nódok között. A méretek itt borzasztóak, egy pillanat, hogy megnézik ezt bal oldalon, ahogy itt lenyitott az IFRS taxonómiát. Tehát ugye ott kezdtük, hogy voltak belépési pontjaink, aztán a belépési pontból eljutottam egy ilyen részhalmazba, elég sokan vannak ők is, és aztán ez alatt még itt vannak ezek az XML-ek, nagyon sokan vannak. Elemzőként ugye ilyenkor egy kicsit megijedünk, tehát hogy borzasztó sok XML-t kell feldolgozni. De ugyanakkor arra is gondolunk, hogy igen ám, de ez 20 éve létezik. Nagyon-nagyon sokan dolgoztak vele, tehát valószínűleg jó minőségű ez az input. Tehát, hogyha csinálunk egy eszközt rá, akkor az rendben fog működni. Szerintem egy kicsit föl kell gyorsítanom. Itt az előbb mutattam, tehát, hogy ezek az ilyen méretek, tehát például 36.672 darab kapcsolat van az IFRS taxonómia különféle elemei között. Emberileg nyilván nem nagyon kezelhető, de egy gép azért ezt elég jól tudja kezelni. A jelentések mennyisége is érdekes. Ugye az első körben Európai Uniós adatokkal kezdtünk foglalkozni. Kiderült, hogy tehát van egy olyan hely, ahonnan le tudjuk ezeket tölteni. Összesen kb. 12 000 lett azóta. Viszont hosszú távú elemzésekhez, meg például nyelvi modellek készítéséhez ez meglehetősen kevés. Az EDGAR nevező rendszer, ez az SEC-nek, az amerikai tőzsdefelügyeletnek a informatikai rendszere, ők 20 éve gyűjtik a jelentéseket, komoly mennyiségű XBRL formátumú jelentésük van. Látszanak a számok, tehát azért ez egy komoly kihívás. És vannak nehézségek. Ezek a nehézségek ezek például ilyenek, hogy nagyon sok esetben nem élből a XBRL formátumban hozzák létre a jelentéseket, hanem például PDF-ből visszagenerálják. Mutatok is rá itt hirtelen egy példát. Ugye itt látszik, hogyha megnézzük ezt a szegény a jelentést, ő gyakorlatilag, hogy is vagyunk, szeretnék erre most hirtelen ránézni. Scroll into view, megtaláltam. Tehát ugye itt látszik az, hogy gyakorlatilag az XBRL elemek soronként szerepelnek benne. Nem túlzottan szerencsés. A másik, az Európai Unióban elkezdődött egy olyan folyamat, hogy minden ország hadd jelentse a saját dátumformátumában a dátumtípusú adatokat. Na most én egy kicsit megnéztem az összes Európai Uniós jelentést, és ennek alapján ezt eléggé elhibázott gondolatnak tartom. Itt látszik egy rövid kis összefoglaló arról, hogy egy 1000 elemes listában 380 000 numerikus, stb. Egyéb típusú fektet, és összesen 99 dátumtípusú fektet találtam, amelyek viszont 12 különböző formátumban jelennek meg. Egyrészt borzasztóan csúnya a feldolgozó kód, amely ezeket a dátumformátumokat értelmezi. Mutatnám a példát, tehát ez a definíciója az egyik ország, azt hiszem cseh, talán lehetséges dátumformátumainak, de ugye nyilván minden országra ugyanilyen blokkok keletkeznek az XML-es leírásban, a processzor kódban ugyanezt történik. Szóval ez például egy nem túlzottan szerencsés megoldás, úgyhogy ott például nem is szabványszerű megoldást használok. Ez megint egy elemzői feladat. Elemzőként úgy döntöttem, hogy a dátumformátumok nem szabványos módon kell kezelnem, mert nem szabad. Az EDGAR érdekes formátumban dolgozik, tehát két érdekesség van. Az egyik az, hogy a hatalmas mennyiségű adattal dolgoznak, ezért hivatalosan, mutatom, 10 request per másodperc lehet csak megtámadni az EDGAR-nak a szájtját, nem lehet több kérdést indítani.
Ha viszont le akarom tölteni az Edgarról az ott összegyűjtött jelentés adatokat, akkor hatalmas méretű fájlokkal találkozom, tehát például mutatom. Tehát mondjuk a submission zip az egy 1,29 gigabájtos zip file, a company facts egy 1,16 gigabájtos file. Nem is ez a fő probléma velük, hanem az, hogy egyetlen könyvtárban 870 000, sőt, valami 900 000 körüli file van, tehát gyakorlatilag normál zip csomagolás sem működik rá. Tehát így néz ki egy elemzői szemmel az XBRL környezet. Ha átnézek tervezői oldalra, ugye tervezőként az a dolgom, hogy valamilyen módon infrastruktúra elemekre próbáljam lefordítani azt a tudást, amit elemzőként megszereztem. Ez az ábra lényegében az XBRL-lel való foglalkozásnak a kezdetén született, tehát engem tulajdonképpen ez vezérelt az egész fejlesztés során. Az egyes komponensek. Ugye tudom, tehát ugye ezek az infrastruktúra komponensek, itt az a nehéz, hogy valamilyen módon a külső forrásból származó jelentéseket le kell tudnom gyűjteni, és lokálisan szeretném őket tárolni. Nyilván, hiszen nem akarok annyiszor hozzáforrulni az eredeti jelentésforráshoz, ahányszor hozzám valamilyen kérdés beérkezik. Különféle source konnektorokat szeretnék létrehozni. Az első, ez az Európai Uniós source konnektor, közben egyébként megszületett az Edgaros konnektor. A lényeg ugye az, hogy arra számíthatok, hogy végül a jelentés vagy XHTML, vagy XML, vagy JSON formátumú XBRL módon feldolgozható szöveges fájl lesz. Tehát ezeket különféle módokon fogom tudni megszerezni, és a végén egyetekesbe fogom begyűjteni. És ezen kívül persze lehetőséget megmutatom arra, hogy valaki kézzel is föltöltjön valamilyen jelentést. Ugye itt az egyedi azonosítás lesz majd érdekes kérdés. Amikor feldolgozom az XBRL adatokat, akkor feltételeztem egyébként, hogy valamilyen módon XML az alapelv, tehát ott vannak azok az alapvető fogalmak, amik ott tehát az XBRL jelentés alapfogalomkészletét, tag, context, fact, ilyesmik tartalmazza. Ezek valamilyen módon megjelennek egy XML környezetben, és feltételezhető, hogy az XHTML-ben hasonló, csak valamilyen szintű kis fordítással kell tudnom majd behozni ugyanebbe a feldolgozóba. A JSON-nek egy teljesen más szerkezete van, tehát ott valahogy máshogy kell játszanom, de az a lényeg, hogy a végén XBRL-szerűnek kell kinéznie, és abból valamilyen módon egy homogén adatcsomagot kell készítenem. Ezt ki kell egészíteni a taxonómiákkal, és aztán utána ez a kettő gyakorlatilag az az adattartalom, tudásbázis az én fogalmaim szerint, amelyekre majd kliens szolgáltatásokat fogok nyújtani. Az egyszerű kliens szolgáltatás nyilván az, hogy browsolni tudom az ő tartalmát, komplex szolgáltatásnál pedig összesített exportokat, kereséseket, elemzéseket, vizualizációkat, stb. Készítek rá. Ugye ezek gyakorlatilag az üzleti felhasználása ennek az eszköznek. Örömmel jelentem, hogy ez a májusban elkészített ábra teljes mértékben túlélte az elmúlt néhány hónapot, az egyes komponenseit sikerült szépen fölépítenem. A tervezés másik oldala pedig az, hogy ugye ez az bizonyos tracer bullet a development, tehát hogy az jó, hogy én tudok egy szép zöld-sárga ábrát rajzolni, de vajon az egyes feltételezések, amelyekkel ott éltem, tényleg megállják-e a helyüket? Tehát például tudom-e jól kezelni adott formátumokat, erre példa, csak gyorsan beleugrunk forráskódokba. Először úgy álltam hozzá, hogy a tudásbázisomban valójában a jelentések maguk fognak szerepelni. Itt nagyon fontos figyelembe venni, hogy ugye sok adatról beszélünk. Tehát, nem ezt majd az implementációnál mondom inkább. Szóval az volt az eredeti feltételezésem, hogy az XML az valószínűleg közel áll a közös formátumhoz, és valóban egy viszonylag rövid kóddarabkával sikerült
ugye ezek gyakorlatilag a konkrét szövegek, amiket ugye lefordítok a saját kis nyelvkészletemre, én ugye ezekre a tegekre hivatkozom, és ezzel át tudom tölteni egy közös tárolóba. Ügyesen meg tudtam csinálni azt, hogy az XHTML a parser, az gyakorlatilag az XML leszármazottja, tehát gyakorlatilag csak egy preprocessing van itt az XHTML oldaláról, mert egy kicsit máshogy nevezi a különféle elemeket, de utána gyakorlatilag az XML handlerrel tudtam dolgozni. A JSON handler nyilván egy jóval bonyolultabb történet, hiszen ott tulajdonképpen nem csak azzal kellett foglalkoznom, hogy a szöveges formátumból egy adatformátumot készítsek, hanem azzal is, hogy a JSON-nek a struktúrája alapvetően más, hiszen míg az XML-ben ugye ki van emelve szépen az egésznek a tetejére, hogy milyen kontextusaim vannak, és utána ezekre hivatkozom, a JSON esetében ez nincs így, gyakorlatilag a kontextusnak a tartalma, az benne van minden egyes JSON objektumban, tehát értelemszerűen a JSON feldolgozó egy strukturális átalakítást is végzett. De mi a lényeg? A lényeg az, hogy ez a három komponens a forrásformátum, tehát XHTML, XML vagy JSON származást teljes mértékben lenyelte. Tehát ezen a ponton egy homogén XBRL adatszerkezettel tudtam dolgozni, amiből tehát keletkezett ez a bizonyos cache. Első körben úgy gondoltam, hogy ezt valamilyen módon fogom lementeni, ez később nem így alakult. Gyorsan átpörgetem, most szerintem nem is mutogatok nagyon többet. A forráskeresés, az volt az érdekes, hogy tehát a legérdekesebb feladat az XBRL kezelésben az lett volna, hogy nagyon sok jelentéssel tudjunk egyszerre dolgozni, ehhez azonban egy jó forrást kell találnunk, kézzel nem tudjuk alátenni. Szerencsére az Európai Uniós jelentéseket ez a filings.xbrl.org gyűjti, ez gyakorlatilag egy nyílt portál, és nagyon-nagyon jó tulajdonságuk, hogy ők legalábbis ezt a felületet egy JSON API interfésszel töltik. Tehát ez gyakorlatilag egy lokális JavaScript-es kis táblázat. A szerverrel, amikor kommunikálnak, hogy gyakorlatilag a keresőfeltétel meg a lapozás, az egy JSON API szabvány requestet küld a szervernek, és kap úgy egy választ. Hogy azért jó, mert én akkor így találkoztam a JSON API-val. Másrészt nagyon egyszerűen meg lehetett azt csinálni, hogy amikor elindítom a kis portálomat, akkor, ez is indíthatom most, akkor a következőt csinálja, először is fölcsatlakozik erre a bizonyos portálra, megpingeli őt, hogy van-e új jelentés az általam eddig ismerthez képest, és ha van, akkor azokat letölti, feldolgozza, és utána indul el. Tehát ez a megoldás kényelmessé, tehát egy kényelmes frissítési lehetőséget adott. A tudásbázis építés. Ez egy tervezői döntés. Ugye itt arról van szó, hogy azon gondolkoznánk, hogy sok adatot kell kezelnünk, akkor ez ugye mai fejjel ugye cloudot jelent, meg S3 bucketeket, meg tudom én ugye ezeket a szokásos nagy adattárolókat. A probléma ezekkel mindig az, hogy a nagy tömegű adatot nekem el is kell juttatni ebbe a környezetbe, a feldolgozó kódot ebben a környezetben kell létrehoznom és futtatnom, és tehát mindig függök egyfajta kommunikációs legtől, és ráadásul, ha én egyszer beépülök egy adott cloud szolgáltatóba, akkor hát onnan nagyon nehéz átmenni mondjuk egy másikba. Ha én arra rá szeretnék tenni egy interfészt, annak a fejlesztési, tervezési költsége egyszerűen vállalhatatlan. Na most ehhez képest úgy gondoltam, hogy ameddig belefér, addig csinálok egy saját adattárolót, és ha nem fér bele, akkor utána lépek tovább egy hivatalos megoldásra. Jelentem nem csak túlélte az Európai Uniós adatoknak a tárolásnak ez a tároló, hanem ugyanazzal a szolgáltatással nagyszerűen tudom kezelni az Edgarnak a teljes adattartalmát. Mit csinálok? Végtelen egyszerű megoldást használok. Gyakorlatilag file system szinten tárolom ezeket a fájlokat, tehát például itt van az Edgar adattartalom, azon belül mondjuk a reports,
Ugye itt van az az érdekesség, hogy nagyon-nagyon sok fájlról beszélünk, amit már a operációs rendszer file system nem szereti. Erre tudunk használni, én egy kétlépéses cache-t használok rá, tehát gyakorlatilag a objektum azonosítóból képezek egy kétszintű hash könyvtárat, és azon belül fogok majd a cégre vonatkozó jelentéseket tárolni, és ebben vannak maguk a jelentések. Na most ezzel nyugodt lélekkel meg lehet enni azt a rettenetes mennyiségű, tehát ez elvileg 20 millió jelentésnek az adatai vannak, különösebben nem fáj neki. Miért érdekes ez még? Teljesítmény szempontból, ugyanis ahhoz, hogy tehát hogyha én egyszerre szeretnék egy ilyen átfogó keresést indítani például ebben a tudásbázisban, akkor hogyha ez egy külső szolgáltató, gyakorlatilag van egy egyetlen vékony csöven, és reménykedem abban, hogy a szolgáltató gyorsan fog ott dolgozni. Ehhez képest én azt mondom, hogy itt van egy file system, benne egy csomó fájl, gyakorlatilag fájlonként tudok indítani, tehát számos threadet tudok elindítani párhuzamosan, amely nekem összegyűjtögeti az adatokat, jól skálázódik, magyarul erről van szó. Üzleti logika kiszervezés, ezt mindenképpen el kell mondani. Ugye itt az az érdekes, hogyha az előző ábrát megfigyeljük, itt a felhasználó oldalán nagyon komoly tudás van. Tehát én egy infrastruktúrát építek, egy tudásbázist hozok létre, de valójában üzleti elemzők, a kutatók, stb. Emberek fognak üldögélni azon az oldalon, akik a tudásbázist használni szeretnék. Na most ezt úgy megfogni, hogy adok neki egy API-t, ami mondjuk Pythonban vagy valamiben el tud kezdeni kódolgatni és összegyűjteni adatokat, nem szerencsés. Az a szerencsés, hogyha én létrehozok egy portált, amely ezt az adathalmazt szolgáltatja, megjeleníti, és lehetőséget adok arra, hogy a felhasználó, tehát például egy kutató, egy elemző skriptet betöltsön ebbe a portálba, és a portál ezt belül lefuttassa. Ez nem tudom, mennyire hangzik idegenül, én mostanában nem nagyon találkoztam ilyen jellegű eszközökkel, viszont 10 évvel ezelőtt megjelent egy Envel nevezetű eszköztár, amely pontosan erre alkalmas, az integrációja pedig, hogy is mondjam csak, szóval szégyenletesen egyszerű. A következő történik, egyetlen zsart hozzácsapok ehhez a projekthez, kapok egy stringet, az Envelt megkérem, hogy fordítsa le ezt a stringet, ez gyakorlatilag egy kis kódrészlet, csinál nekem belőle egy objektumot. És amikor nekem erre szükségem van, akkor azt mondom, hogy Envel execute exception, a lefordított objektumot ebben a bizonyos környezetben futassa le. Ez egyébként egy egyszerű map, amiben belerakom a reportnak az adatait, a háttéradatokat, meg egyébként egy bizonyos környezetben az aktuális factnek az adatait, ezt most nyilván technikai részletek, de a lényeg tehát az, hogy egy pár soros integrációnak a segítségével megkapom azt a szolgáltatást, hogy a felhasználó egy tetszőleges üzleti logikát be tud tolni a portálba, hogy ott fusson le. Nyilvánvalóan egy ilyen eszközt használunk, és nagyon jó lesz. És most van 11 óra. Szeretném kérdezni, hogy gyorsan átkattogok még ezeken a diákon. Tehát validáció, itt az az érdekes, hogy amikor nagyon sok adattal dolgozunk, akkor rettenetesen nehéz validálni. Ráadásul ugye itt komplex feldolgozó algoritmusok vannak. A két módszertan a következőképpen néz ki. Az egyik az, hogy csinálj valahogy látható exportot. Ehhez azt csináltam, hogy csináltam egy Excel exportot, tehát valamit lefuttatok, megkapom az eredményét Excelben, és Excelben nagyon könnyű megnézni az adatokat, összevetni valamilyen más forrással. A másik pedig az, amikor egy algoritmust használok, tehát az az érdekes, hogy én írok egy feldolgozó algoritmust, és annak az eredményét tudom összevetni egy másik adatforrással, ami elvileg ugyanazt az algoritmust futtatta le. Jelen esetben arról van szó, hogy a jelentésnek a feldolgozása, tehát például beolvasok én egy XHTML fájlt, ugyanannak az XHTML-nek a feldolgozott tartalmát el tudom kérni a Filings-tól, vagy az Edgar-tól, és össze tudom vetni, hogy az ő által elvégzett feldolgozás ugyanazt az eredményt adja el, mint amit én. Ezt
nagyon érdemes megtenni, amennyiben van rá lehetőség. Jó, taxonómiát most átugrom. Megvalósítás. Itt arra szeretném fölhívni a figyelmet, hogy gyakorlatilag az alkalmazásnak rétegei vannak. Tehát egy általános tudásbázis kezelő szolgáltatásokat, azokat én egy külön projektbe teszem, jelen esetben ez a Dust Simple, ezt most nem fogom elmagyarázni, de az a lényeg, hogy ennek a rétegnek semmi köze nincsen az XBRL-hez, ez egy tudásbázis kezelés. A cache, a HTTP adresszről letöltés, az Envel integráció, a Jetty szerverindítás és a többi, amely technológiai réteg, az ebben a projektben van. Az XBRL Core és az XBRL teszt közötti különbség pedig az, hogy az XBRL teszt gyakorlatilag a tracer bullet része a fejlesztésnek. Tehát ez az, ahol szabad csúnya kódot írni. Most nem akarok itt nagyon belemenni a részletekbe, de tehát hosszú távú fejlesztői szemmel borzasztóan ronda kódokat írok ilyenkor, ennek a célja a működés. És amikor működik, akkor szolgáltatásokat, elemeket, utility függvényeket, segédosztályokat, stb. Emelek ki belőle. Ez egy viszonylag egyszerű refaktor, mert egy működőképes rendszert alakítok át, és a kiemelt szolgáltatások kerülnek át az XBRL Core-ba, amely viszont a hosszú távon megtartandó változata ugyanennek a rendszernek. Ez szerintem egy nagyon fontos trükk, amikor abban hogyha elsőre próbálunk tökéletes kódot írni, soha az életben nem írunk egyetlen működő sort sem. Hogyha pedig ragaszkodunk ahhoz a kódhoz, amit elsőre sikerült működésbe hozni, akkor viszont borzasztóan ronda rendszerünk lesz, és nagyon hamar fenntarthatatlanná válik. Ez a fajta refaktoros, folyamatosan tisztuló projekt szerkezet nagyon hosszú távon fenntartható a tapasztalataim szerint. Hát, szerintem most ezekbe én igazából nem megyek bele. Itt a forrás, tehát itt gyakorlatilag a forráskonnektornak egy kis bemutatására gondoltam. Itt arra, hogy néz ki az aktuálisan futó portál. Ezt körülbelül elmondtam, tehát ez a tudásbázis kezelésnek a része. Az Edgarnak a részleteit mutattam volna itt meg, tehát hogy milyen formátumban kapjuk az adatokat és hogyan alakul ez át. Az IFRS taxonomiának a feldolgozása. Én úgy gondolom, hogy hogyha esetleg kérdés van valamelyikkel kapcsolatban, akkor arra a konkrét változatra rátérünk. Ja nem, bocsánat, volt még egy rajzom, ezt akkor még gyorsan fölvázolom. Tehát ugye itt az érdekes, hogy most eljutottunk egy működő állapotba, örülünk neki, generálunk adatokat, érdekes fejlesztési lehetőségeink vannak, de a stratégiai célok gyakorlatilag az eredeti terven keresztül továbbra is fennállnak, tehát azok az eszközök, amelyeket eddig kialakítottunk, ugye folyamatosan csúsznak át a szolgáltatások a Dust Simple, illetve XBRL Core szintre, az XBRL teszt generálja a most használható az adatokat, de az XBRL Core-ban egy sokkal magasabb szintű, általánosabb XBRL adatkezelő, vizualizációs, elemző portálnak a terve van, amelynek igazából ezek a következő lépései. Megint, ugye itt az a nagyon fontos, hogy a Big Picture továbbra is vezeti a fejlesztést, annak ellenére, hogy folyamatos kísérletezéssel, folyamatos belső átalakításokkal dolgozunk, de ennek ellenére pontosan látható, hogy miket fogunk a közeljövőben csinálni, és mit várunk el tőle. És akkor itt zárnám be ezt a történetet. Ezen a dián láthatóak azok a hivatkozások, amelyekről itt most röviden szót ejtettem. Tehát az absztrakt rész ez a tudástanulás, tanítás, kutatás szegmens, ugye ez tehát nem elsősorban informatikai tartalom, az informatikai rész az pedig hát ez a másik hivatkozás csapat. És akkor köszönöm szépen a figyelmet. Remélem végighallható volt. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen, kedves Lóránt, az előadást. Én is kérdezném a hallgatókat, hogy van esetleg kérdés.
Itt látom, csevegésbe se érkezett most. Őszintén szólva, én készültem még egy bónuszdiával Ja. arra az esetre, hogyha nagy lenne a csönd. Ezt még akkor gyorsan átpörgetném, ez ilyen, tehát azért, hogy keretes szerkezete legyen a történetnek, mert én nagyon szeretem, akkor ezt még megmutatnám. Tehát ez megint egy kicsit filozófikusabb, azt szeretném, hogyha egy kicsit így megmaradna ez az érdekes gondolat a fejekben. Amikor informatikai fejlesztésről beszélünk, akkor nagyon sokszor használunk építészeti tervezési architecture fogalmakat, és ezen a téren ugye az érdekes, hogy amikor építkezünk, az első épületek, azok körülbelül így néztek ki. Tehát megpróbáltunk körülbelül homogén, egymáshoz illeszthető elemekből struktúrákat építeni. Gyakorlatilag nem volt ennek semmilyen belső szerkezete, terve, egyszerűen csak a fizikai törvények tartják egyben a piramis alakot. Amikor elkezdünk célzottan építkezni, akkor látszik, hogy nagyon komolyan dolgozunk azon, hogy az egyes elemeket pontosan megformáljuk, egymás mellé építsük, sokkal kevesebb anyaggal, sokkal magasabbra tudunk építkezni. Viszont ezek az anyagok még mindig úgy néznek, hogy a köveket egymás tetejére rakjuk, és gyakorlatilag a tömegvonzás tartja össze ezt az épületet, és hogyha például földrengés van, akkor ennek a stabilitása eléggé kérdéses. Ezzel a módszertannal óriási épületeket tudunk építeni, ha emberi szemmel nézzük, ugye nagyon magasak egy emberhez képest, és hatalmas hosszúságokat, hatalmas méreteket tudunk vele bejárni. De ha az a kérdés, hogy a technológia mit tesz számunkra lehetővé, akkor módszertant kell váltanunk. Erre példa, ugye az Eiffel-torony. Ebben az esetben az építő elemeket már nem csak gyakorlatilag az egymáshoz kötés és a fizikai, tehát a gravitáció tartja össze, hanem az egyes pontokon húzóerőt is képesek elviselni, és gyakorlatilag ez az Eiffel-torony egy matematikai képletnek egy fizikai megjelenése lényegében, hogy hogyan tudjuk ennek a szerkezetnek a tömegét biztonságosan eloszlatni, úgyhogy ez az egész így állva maradja. Abban az esetben, ugye még mindig szoftver architektúráról beszélünk valójában, és jelen esetben az én véleményem szerint körülbelül itt tart a szoftvertervezési módszertanunk, tehát hogy a modulokat szépen, szigorúan, API-kon, függvényhívásokon, egyebeken keresztül összecsavarozzuk. Ugye ezzel egy a baj, tehát több baj van, az egyik az, hogy rettenetes lesz tömege, a másik pedig az, hogy a változásokra borzasztóan rosszul reagál, hát gyakorlatilag nem tudunk változtatni ezen az Eiffel-tornyon. Ahhoz, hogyha mi szeretnénk változtatni ezen, akkor két dolgot kell megnéznünk. Az egyik az, hogy mekkora tömeg szükséges feltétlenül ahhoz, hogy egy adott magasságba elérjünk. Ez a Snelson-féle tűtorony. A kettő között architektúra szempontjából ez az integritásról beszél, tehát hogy minden egyes elem ugyanúgy és ugyanolyan szögben találkozik a másik elemmel, ezt csavarok, szegecsek biztosítják. Ez a modell, ez a tensegrity nevezetű gondolkodásmódot közvetíti, ami arról szól, hogy az egyes elemek vagy nyomást, vagy húzást tudnak elviselni. Nyomást és húzást, tehát nyomást elviselő elemeket és húzást elviselő elemeket közvetlenül soha nem kötünk össze, hanem köztük egy ilyen rugalmas kapcsolatot, tehát a nyomást elviselő elemeket húzást elviselő elemekkel kötünk össze. Ez gyakorlatilag, ez informatikára lefordítva late binding, dynamic loading és hasonló elemek. És a jobb szélről nyilván hiányzik még egy ábra, ez az az informatikai rendszer, amely a Földdel egészen sajátos kapcsolatot ápol, és valójában amikor a mesterséges intelligenciáról beszélünk, akkor ehelyett a modell helyett, tehát amikor ugyanaz a megszokott eszköztárral egyre nagyobb tömeget tudunk feldolgozni, sokkal inkább erre a modellre fókuszálnék, amely tulajdonképpen a saját súlyának az elviselése, megemelésére képes rendszer. És ezzel szerettem volna zárni.